Nagyon sok szeretettel köszöntelek ebben a gyökércsakrát támogató, erősítő, harmonizáló meditációban. Nincs más dolgod, ha szeretnél, gyújts egy gyertyát. Figyelj arra, hogy úgy ülj, hogy ne keresztezd a kezed és a lábad. Vegyél egy nagy levegőt be, kicsit tartsd bent, aztán fújd ki. Szépen lassan csukd be a szemed. Képzelj el egy tavat, aminek a közepén egy fa áll. Most ezzel a fával szeretnénk, illetve fogsz dolgozni. Felnézel a fára, és látod, hogy a lombjai, ágai felnyúlnak az égbe. Hatalmas ez a fa, idős. Mennyi tapasztalatot, élményt mesél most neked. Lenézel a földre, és látod magad előtt a gyökereid. És tudod, hogy a gyökerek mennyire fontosak ahhoz, hogy stabilan állj. Elkezded számolni a gyökereket. 1, 2, 3, 4, 5. Annyi gyökeret számolsz most, ahány ősöddel dolgod van ebben a meditációban. Közben a távolról érkezik egy fényes alak. Ő az őrangyalod. Egyre közelebb, és közelebb jön hozzád. Megszólít téged, és leül a padra. Azt mondja neked, válaszd ki, hogy melyik ősöddel szeretnél most dolgozni. Adok egy kis időt neked, hogy ráérezz, ez most az anyai vagy az apai oldal. És ha megvan, tudod már, hogy melyik oldal, gondolkozzál rajta, hogy ez most az anyukád szintje, vagy a nagyszülői szint, esetleg régebbi, korábbi, bevillanat egy kép, egy érzés, bármi. Nem baj, ha fáj, engedd, hogy feljöjjön. És már látod az ősöd. Az őrangyal ekkor azt mondja neked, hogy az ősöddel kapcsolatban csukd be a szemed, és érezd meg azt a legrosszabb emléket, legnegatívabb emléket, élményt, amit most szeretnél elengedni,
és felülírni vele kapcsolatban. Adok egy kis időt neked, hogy gondolkodj, hogy kutass a múltban. Tudd, hogy minden érted van. Tudd, hogy be fog villanni, nem kell félned. És amikor megvan a kép, az őrangyalod azt kéri, hogy pörgesd le ezt a helyzetet. Nem baj, ha sírsz közben, nem baj, ha fáj. Csak érezd át. Hadd jöjjön ki a tüske, a fullánk, az érzelmek, a düh, a harag. A fájdalom, bármi, ami akkor történt, csak hagyd. Ha folyik a könnyed, az se baj. És most mondd azt, ha megvan ez a helyzet, tapasztalat, élmény. Csak mondd azt, tiszta lap. És közben lásd, ahogy minden fehér lesz, és a fény belép az életedbe. Minden felülíródik, most minden rossz élmény, minden negatív tapasztalat. És ebbe a rossz élménybe, ezzel az ősöddel most tegyél bele egy pozitív élményt. Az is lehet, hogy egy olyan élmény, amit csak meséltek neked. Például a nagymamáddal, már nem emlékszel rá. Fordítsd át pozitívvá, és írd felül. Lásd a képet magad előtt. Érezd meg, érezd át, hogy ez a szeretet útja. És ahogy nézed ezt az új képet, szépen csendben lassan bocsáss meg. És engedd el a múltat. Az őrangyalod tudja, hogy ez nehéz. Senki nem mondja, hogy könnyű lesz. Nem mondta. És ahogy megbocsátasz, látod a fát, nézed a fát, gyönyörűeket, ahogy szűrődik be a fény a lombok között. Látod a madarakat, akik repülnek a tó felett. Hiszen szabad vagy. Mert megbocsátottál. És ezáltal már semmi nem köt meg. Itt a felszabadulás. Itt a jövő. És határtalan nyugalmat érzel, békét. Ezután olyan jövőt festesz magadnak, amilyet szeretnél, és tudod, hogy új élet kezdődik számodra, mert most itt letetted a múltat. A múltad egy részét, ami már nem tartozik hozzád. Itt az idő.
Nézd, az őrangyal. Azt mondja, itt az ideje, hogy menjen. Azért jött, hogy segítsen téged. És bármikor kérheted őt. Csak hívd a nevét, szólítsd a nevét. Tudd, hogy mindig veled van. Ismer téged, és biztonságot, stabilitást ad számodra. Szépen csendben, ahogy jött, úgy elmegy a fénybe. Felnézel a fára, a lombokra, felnézel a gyökerekre, és már tudod, mert mosolyogsz, hogy a múlt már nem köt meg, nincsenek béklyok, nincs semmi. Csak a csodás jövő, a felszabadulás, a szabadság érzete, és mindent te teremtesz. És ezzel a képpel, ezt berögzítve, ide bármikor visszatérhetsz. Vegyél egy nagy levegőt be, és ki. És lassan mozgasd meg kezeidet, és a saját tempódban nyisd ki a szemed. Ha szeretnél, még egy picit benne maradhatsz a meditációban. Hagyom neked. És bármikor előveheted a későbbiekben ezt a meditációt, bármelyik ősödre alkalmazhatod, hogy felold a múltat. A múlt mintáit, a múlt fájdalmait. Sose baj, ha sírsz. De tudd, hogy biztonságban vagy.